Sziasztok! Mai partinkat a Pannonringről láthatjátok, ahol motorok, autók gyorsulnak egymással, gumiégetés lesz a program. Adrenalin szint felemelkedik, és le kell győzni, aki mellettem áll. Miért jársz ilyen gyorsulási versenyekre? Csak úgy játszik. Mi vonz bent téged? Gyorsulás, meg hogy rendőrök nincsenek, szóljanak, hogy... Én most vagyok itt először. Eljöttem hobbiból megnézni, és úgy gondoltam, hogy akkor így indulok is, és megpróbálom. Hát az embernek, hogyha vérében valamilyen szinten benne van a sebesség, akkor hát biztos, hogy hát ha nem is mindenhol, de legalább ilyen helyen kiéli magát. Szeretem az autózást. Most eljutottam odáig, hogy van egy olyan autó, amivel talán érdemes elérni. Mégis az ember megismeri, hogy az autó saját autóját, hogy gyorsul, egyenesbe hogy fogja meg. Mégis itt ez a lényeg. Hát régóta érdekelnek a motorok, egy-két motoron volt is, de hát mint látszik, csak az ember ilyenekkel tud indulni. Hát meg az is ebben a köbcentiben nagyobb az esélye nyerésre, mivel hogy kevesebben vagyunk. Ez egy buli. Csak azért, mert buli? Hát én részemről igen. Ez az egész baráti társaságom itt van, egy jó buli, hétvégén lejövünk, megyünk egy-két kört. Ha nyerünk, akkor az még jobb. Mennyit költesz erre, hogy így gyorsulni jársz? Megtankoltam az autót, megfizettem a rendőrségi díjat, ennyi. És az autó semmi, tuning semmi. Hát igazából költeni, hát az autón esetleg egy-két dolog megadja magát, úgymond differenciálműt vagy váltó, ilyesmi, esetleg ezeket, de szerencsére a BMW jól bírja. És nem félted az autódat? A BMW az elég drága autó, nem? Hát mondjuk, hát végülis attól függ ki, mennyire élő bele magát az ilyen sportokba, de az igazság, hát nem igazán féltem mondjuk. Hát nem sokat élnek az egészek, többi ez iszonyítva, de olcsó meg lehet úszni. De külön erre nem, tehát csak a motorozás eleve, az alkatrészen jár, gumi, lent, stb. Üzemanyag. Hát végülis ez külön nem kiadás. Motorozás ez a hobbi? Persze. És ez hogy jött ez a hobbi? Szerettél bele a motorokba? Ez egy nagyon jó kérdés. Hát nem is tudom, mióta 10 éve biztos motorozom. MZ-vel kezdtem, jöttek a komolyabb gépek. Ez így alakult. Azért, mert ilyen haveri társaságod volt, vagy úgy magadtól beleszerettél a motorokba? Igen, a társaságban volt egy-két motoros, és akkor... Nem félted az autódat? Nem, hát ennek nem hinném, hogy gondot okozna. Ezt ennek az autónak ki kell bírni. Hát azért féltem. Nem, miért? Hát ilyen gyorsulási versenyen bármi történhet vele szerintem, nem? Nem gond, megcsináljuk. Te szoktad egyedül szerelni a motorjaid? Persze. Végül is szerintem nem éri akkora károsodás, hogy én féltsem ezt a motort. Hát 3000 forint megy el. Erre benn van a benzin, benn van a belépőjegy. Meghatom, itt elliszok, elleszek. Minden alkalommal? Minden alkalommal. Mindig neveztél eddig, akárhányszor volt egy gyorsulási verseny? Az első alkalommal idén nem. Tavaly nem volt ez a kategória. Azért nem voltam először, mert nem tudtam, hogy van ilyen szoc kategória. De azóta mindig. Te autód, úgy tudom, automata sebességváltós. Ez nem hátrány a gyorsulási versenynél? De nagy hátrány, de igyekszem kikorrigálni. Otthon, család, mit szól hozzá? Hát, így van a feleségem, nem szólnak a semmit, csak megengedik.
Nem fél? Picit fél. Elem engem az autót. Ha te gyereked járna így gyorsulni, nem féltenéd, vagy elengednéd? Hát nézd, most van egy 9-80-os gyerekem, most fog születni. Nem féltenem, hogyha jön. De hogyha felnő majd, és eljár gyorsulni, akkor? Segíteni. De segítesz neki? Amivel tudnál. Most autót venni, akkor autót. Hogyha nevezési díjat, akkor nevezési díjat. Nem tudják, hogy gyorsulok, csak azt tudják, hogy eljöttem egyet széjjel nézni és ismerkedni, meg kikapcsolódni. Ha tudnák, hogy gyorsulsz, nem féltenének? Szerintem biztos, hogy féltenének, de szerintem nincs miért. Elég biztonságos ez az autó. Fiad indulna ilyen gyorsulási versenyen, nem féltenéd? Nincs miért félteni, annyira rövid a táv, hogy nincs miért félteni. Mondjuk az az igazság, hogy ez is csak a követ, tehát 200 méterig még nem olyan világbajnoki, ez utána kezdene nagyon nagyot, ez még 200-nál olyat húz, hogy... Mennyire kell tudni ehhez vezetni, hogy egy gyorsulási versenyen induljon valaki? Szerintem semmi nagy kunc nincs benne. Hát azért kell tudni vezetni, mert nem jöjjön a kuplungot, hogy gyorsan engedem el, vagy lassan, mert ha lassan engedem, akkor nem gyorsan, de ha gyorsan, akkor kipörög a kerék. Semmilyen tapasztalat nem kell hozzá? Hát valami azért illik, de nem olyan nagyon nagy dolog szerintem. Hát a barátom az ugyanúgy szeret a sebességet, mint én, úgyhogy egy gond, egy száll se. A szüleim nem élnek, úgyhogy igazából ők már nem szólnak bele az ilyen dolgokba. Barátnőd, mikor először meghallotta, hogy indulsz ilyen gyorsulási versenyen, nem próbált meglebeszélni róla? Nem, egyszer sem. Milyen tapasztalat kell ehhez, hogy ilyen gyorsulási versenyen induljál? Hát tapasztalat igazából az, hogy gyorsuljon az ember pár száz méteren, relatíven nagy tapasztalat nem kell. Az a lényeg, hogy az ember ismeri a saját autóját, hogy mik a határai, és lényegében ennyi elég ahhoz, hogy jól menjen az ember. Nincsen családom, csak egy barátnőm van. Nem, ő is szeret autózni, ő is szokott próbálkozni gyorsulással. Mit érzel olyankor, mikor gyorsult? Jó kérdés. Egyelőre még nem azt, amit még szeretnék. Jobb idő 10,5 perc. Nem, tiszta van meg, hogy értek a géphez, úgyhogy... De attól függet valaki valamihez ért, attól függet előfordulhat bármi baleset is, nem? Előfordulhat. Hát, megszokták. Volt már baleseted ilyen motor baleset, vagy akármi? Itt konkrétan nem volt, de régebben előfordult persze. Gumiégetésre ebben neveznél, hogyha lehetne? Hát itt ezzel nem. Mondjuk egy rosszabb ezzel autóval, tehát ami nem arra van, nem sem. Vannak neki hátrányai, tehát felrakulik a gumi, kiszakad, leveri az oldalát, festőket. Lehetne, szoktunk Dunajvárosban, amelyikai találkozóban ott volt gumiégetés, lehet állatkodni, de finoman. És úgy maga a látvány, azt tetszik a gumiégetés? Inkább az érzés. Mikor csinálod, az jobb. Milyen érzés ad? Próbáld ki. When your day is long,
sure you've had enough this life. Hang on. Mai partink sajnos eddig tartott. Ennyi fért a műsoridőnkbe, találkozhattok velünk jövő héten ugyanebben az időpontban. Még egyszer az idén fogunk jelentkezni Oszfi Asszonyfáról a Pannonringről. Ez október 1-én fog itt lenni egy záró verseny. A végeredményeket akkor fogják kihirdetni, és akkor dől, hogy ki lett az idei szezon nyertese mindenfajta kategóriában. Tartsatok velünk, sziasztok! Mai partinkat az Oasis Show Centerből láthatjátok, ahol éppen vízipisztoly parti van. A mai témánk pedig az, hogy a párkapcsolat. Ki milyen párt keres magának? Mit jelent számodra az a szó, hogy párkapcsolat? Hát, párkapcsolat? Hát szerelem, barátnő, meg ilyenek. És nálad ez hol kezdődik? Hol kezdődik? De ismerkedésnél. Mit jelent neked az a szó, hogy párkapcsolat? Hát szomorú vége szokott lenni. Az a lényeg, hogy a másik ne várja át a másikat egy hét után. Mit tudom én, meghívom valahova. Például? Hova hívod meg? Na jó, mit tudom én, egy vendéglő vagy akármi. Hát ott két csaj megvan jól. Ott a csaj meg egy fiú jól megvannak. Meg ilyenek, állóban. Csak annyi, hogy jól megvannak? Igen. Ennyi. Meddig jár egy fiú meg egy lány? Sokáig. Például? De meddig szoktál járni egy fiúval? Hát még így még nem volt úgy egy hosszabb kapcsolatom, de hát szerintem hát sokáig. Ez nagyon változó dolog. De is, nekem van barátnőm, ővel való kapcsolatot jelenti nekem az, hogy párkapcsolat. Hogyan ismerkedtél meg a barátnőddel? A Széchenyi István szakközépiskolában járok, és ott ismerkedtem meg vele. Hol szoktál ismerkedni? Szórakozó helyeken? Csak utcán? Ahol lehet? Mindenhol. Hogyan? Hát megszólítom a lányt, nem? De hogyan szoktad megszólítani? Hát oda megyek hozzá, valami kamu szöveggel. Hát nem. Például? Mit tudom én, mennyi az idő? Hát ő tudja, nem tudom. Hogyan beszélget utána vele, hogyha megkérdezed, hogy mennyi az idő? Utána már megy minden magától. Érted? Ahol találkozok azzal az illetővel. Mondjuk az utcán hogy szólítod meg? Tessék? Az utcán hogy szólítod meg? Mit tudom, szia, hogy vagy, vagy valami ilyesmi. És erre meg szoktak állni a lányok? Nem nagyon. Akkor hogyan szoktál beszédbe elegyedni velük? Hát ha szóba áll velem, akkor beszélgetünk, megállunk valahol, meghívom valamire. A diszkóban is mennyitel volt? Például hol még a diszkon kívül? Mi? Hol még a diszkon kívül? Mindenhol? Nem tudom, mindenfele. Merre? Mondjál példákat! Hol szoktam barátkozni? Lányokkal? Lányokkal! Hát, most mit mondjam? Hogy hol? A
A városban mindenhol. Hogyan szólítod le őket a városba? Köszönjük nekik meg minden, aztán jön magától. De nem tudom, hogy elmondani. Például, mondj egy példát, hogyan szólítottál le egy lányt a városba? Hát arra nem volt nagy példa. Egy darabig nézel, és hogyha oda jön hozzád, akkor oké, hogyha nem, akkor nem. Hát akkor nem. Diszkóban nem nagyon szeretek ismerkedni. Hol szeretsz ismerkedni? Szeretem, a spontán jön. Spontán szeretem. De spontán bárhol lehet, diszkóban is lehet, nem? Az nem az igazi. Például hol az igazi? Mondjál egy olyan helyet. Nem tudok olyat mondani most hirtelen. A diszkó az egyik fő hely, de iskolában is és máshol is azért. Diszkóban mondjuk hogyan szoktál ismerkedni? Oda megyek egy lányhoz, és táncolok vele például. Igen, táncoltok. És utána? Utána a többi. Például, mi a többi? Milyen hosszú párkapcsolataid voltak eddig? Voltak, persze. De milyen hosszú? Hát olyan fél évesek, év, ilyenek. Hogyan jöttél ki a barátnőddel? Egyedül vagyok, Újpestről jöttem. Újpesti vagyok. De hogyan jöttél ki a barátnőddel? Micsoda? Hogyan jöttél ki a barátnőddel? Hogy jöttem ki? Nagyon jól. Amit kívánt, mindent megtettél neki? Persze, hát egyértelmű. Minden kérem. És ölte neked? Mindent megtett. Pontos az szerinted, hogy a fiú kezdeményezzen, vagy kezdeményezhet lány is egy párkapcsolat? Mind a két oldalú, hát ez teljesen két oldalú. Oda menne egy lány hozzád azzal, hogy tetszesz neki, de mondjuk neked nem tetszik, mit mondanád neki? Hát akkor le lehet vágni, hogy mit akar egyértelmű, valami szöveggel oda jön, akkor tetszek neki biztos. De te mit mondanál neki, hogyha nem tetszene te neked? Hát akkor lekocoltatom, elküldöm, vagy nem tudom, mondom neki, hogy ne haragudj, bocs, hello. Hát, fiú kezdeményezzen? Hát, azt nem tudom, hogy... Szerinted fontos? Hát láttam már ellenkező példát is. És arról mi a véleményed? Hát a csaj az nem semmi. Miért? Hát az igen szereti akkor a idén hapsikat, hogyha csak úgy... Kikázz vele! Szerinted egy csajnak nem lehet kezdeményeznie? Ahogy nem! Nyugodtan! Semmi akadálya! Hogyha te hozzád oda menne egy hölgy és megmondaná neked, hogy tetszesz neki, mit szólnál hozzá? Először megnézném, hogy ki az. És ha oké, akkor oké. Például, nézed meg őket kinézetre, vagy szellemileg, vagy öltözetre? Vagy anyagilag? Anyagilag semmiképpen se, az a legutolsó. Igen. Kinézetre meg ne legyen bunkó. Az mit jelent nálad az, hogy bunkó? Hát flegma beképzelt, az ne legyen. Mondjuk tetszik egy fiú az iskolába, hogyan mész oda hozzá, milyen szöveggel? Sehogy, csak szemezel vele? Igen. Jobb, ha a fiú. Miért? Nem tudom. Nem szeretek kezdeményezni. Neked, hogyha nagyon tetszik egy fiú, te nem kezdeményeznél? Ha nagyon tetszik, akkor igen. Hogyan? Attól függ, milyen a fiú. Mondjuk egy igen jól néz ki. Van pénze, van esze. Hogyan mész oda hozzá, hogy megismerkedjél vele? Nem tudom. Most
mostanában nem nagyon volt ilyen lehetőség. De hogyan mennél oda hozzá, hogyha lehetne? Az attól is függ, hogy hol van a fiú. Mondjuk az utcán. Hát akkor nem valószínű, hogy oda megyek hozzá. És egy üzlethelyiségbe, vagy egy presszóba? Akkor esetleg. Például hogyan? Valamit megkérdezek tőle, valami segítséget kérek. Milyen segítséget? Hát mondjuk, hogyha étteremben vagyok, akkor segíts elolvasni, vagy segíts választani, mi ez, vagy valami. Oké, segít választani, és utána? Hát akkor vagy szóba elegyedünk, vagy nem. Szerintem egy lány is kezdeményezheted. Hogyan például? Mondjuk oda menned hozzád egy lány. Te mit szólnál hozzá? Hát... attól függ, hogy mit mond először. Ő, legalábbis ő mit mond először. Hát, hogy nagyon tetszett neki. Gondolom én. Hát, hogyha jól néz ki a nő, akkor természetesen beszélek vele. Attól függetlenül is, hogy barátnőd van? Hát, attól függetlenül azért nem. De ha nincs barátnő, akkor beszélek vele, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz. Tök mindegy, hogy hogyan néz ki, mekkora az IQ szintje, mennyi pénze van? Azért nem mindegy. Az IQ szintje az nem mindegy. Hogy hogyan néz ki, az azért. Az a lényeg, hogy hogyan néz ki? Nem, nem az a lényeg. Nem, azért legyen normális, és azért jól is nézzen ki. Mai műsorunk végéhez értünk, nekem már csak annyi a feladatom, hogy elköszönjek tőletek. Sziasztok! Reméljük, hogy legközelebb is velünk tartatok, és jól éreztétek magatokat. A Kanizsai Sörfesztiválra látogattunk el. Ahol arról kérdezgettük az embereket, hogy egy nagyobb pénznyereménnyel, egy nagyobb pénzösszeggel mit kezdenének, mire költenék. De a mai világban nagyon nehéz tervezni, de hát én odaadnám egy... De ez is elég veszélyes. Nem hiszem. Elképzelhető. Ha nyernétek egy nagyobb összeget, mire költenétek? Hát én valószínű autóhippire. Aj, nem tudom, milyen hangzástechnikára valószínű. De rengeteg pénz, szóval 10-20 milliót. Befektetném. Mibe? Mibe? Ingatlanba valószínű. Miért pont ingatlanba? Miért pont ingatlanba? Azt tartja a legjobban az árát most. Lehet, hogy később nem. Jövőre nem gondolsz? Benne van. Ti? Én maradok az előzőnél szóltnál. Én ugyanígy ezt tartom, hogy az ingatlan a legjobb befektetés. Ennél jobb szerintem nincsen. Esetleg még a tőzsde, de ez is elég veszélyes. Rizikós. Ezzel az összeggel nem támogatnátok alapítványokat mondjuk, vagy éppen pénztelen barátotokat, bárkit? Először meg kéne nyerni az összeget, aztán utána gondolkoznánk rajta. Nem kezdenétek valamilyen vállalkozásba, hogy kamatozzon, meg legyen még több pénz? Nem hiszem. Elképzelhető. Milyen vállalkozásba kezdenél? Kozmetikai mondjuk. Nem tudom, ilyen butikok. Mire költenéd? Hát egyrészt olyan adományokat, ami beteg gyerekeknek, meg például édesanyámnak, mert olyan betegsége, amit nem lehet meggyógyítani, meg azért lenne mire. A mai világban nagyon nehéz tervezni, de nem tudom pillanatnyilag. Vagy vállalkozásba kezdeni, lakás. A más részét pedig van, hogy a rászorulóknak segítenék, vagy jótékonyságban, mert mostanában azt látom, hogy egyre kevesebben teszik ezt. És szerintem nem, hogy befektetésként, de sokan rászorulnának, és hogy jó lenne. Kezd elég vele? Igen. Vennék egy házat rajta. Azon kívül? Azon kívül.
egy autót, berendezném. Mibe fektetné be ezt az összeget? Mibe fektetném be? Valamilyen vállalkozás, nem tudom konkrétan. Autószalon esetleg nyitni. Azt szeretném, nagyon szeretem az autókat is, esetleg abba. Későbbiekre is gyűjtögetnél, tehát gondolnál a jövőre is, vagy most későbbiekre is gyűjtögetnél, gondolnál a jövőre is, vagy most elköltenéd az összeset? A jövőre biztos gondolnék, az nagyon fontos. Hova költöznél el? Nyugodt helyre, stresszmentes környezetben, nem tudom. Hát én odaadnám egy szeretett szolgálatnak. Az összeset? Igen. Magadra semmit nem is fordítanál belőle? Nagyon jó szívű vagy te. Hát én minden esetben a szegényebb gyerekeknek segítenék, valamint a halálos betegeknek. Magadon? Hát egy minimális mennyiséget azért magamra is fordítanék. Mire például? Például mondjuk a tankönyveimre. Azon kívül lakás, autó, semmi? Mondjuk egy autó. Lakás van? Van. Jó neked. Te? Hát inkább magamra. Nem ilyen alapítás. De hát ilyen város. Városnak adnál? Szerintem annak van bőven. Hát följavítani a környezetet. Mit javítanál fel a város környezetén? Hát az ilyen látványosságokat, bármi. Például? Nem tudom, sétáló utca. Ha megnyernél ezt a nagyobb összeget, abba hagynád az iskolát, vagy tovább tanulnál ugyanígy? Biztos, hogy folytatnám a tanulmányaimat, de... valahogy csak kihasználnám azért a pénzt is. Hogyan? Találkozhattok velünk jövő héten csütörtökön, ugyanebben az időpontban. E-mail címünk partikokatsvester900.net, SMS-ünk, amire SMS üzeneteket küldhettek a 0630 92 93 980-as telefonszámra. Sziasztok! Fontos neked? Az élet, nem tudom.